Az iWowie partner programjával való kezdés sosem volt még ennyire egyszerű. Először is hozzájutsz saját robosztus marketing rendszeredhez, mely tartalmazza személyre szabott iWowie weboldaladat, marketingeszközöket és saját háttérirodádat, melyen keresztül építheted vállalkozásodat. Ezek a nagyszerű eszközök lehetővé teszik számodra, hogy kihasználd az internet által kínált lehetőséget arra, hogy bárkihez elérhess, legyenek közvetlen közeledben, országodban, vagy akár az óceánon túl bárhol a világon. Az iWowie egy globális cég, és technológián globális üzlet építésének lehetőségét kínálja. Nos, saját marketing rendszereddel a kezedben az iWowie jutalékfizetési rendszerén keresztül 7 erőteljes módon juthatsz bevételhez. Mindegyik úgy lett megtervezve ezek közül, hogy magszimálissá tegye bevételszerzési lehetőségedet rövid és hosszú távon is. Ebből az első, direkt ajánlói jutalék. Az iWowie egy egyszerű termék megközelítést kínál egyetlen továbbfejlesztett csomaggal, mely mindent magába foglal. Ez ma messze a legjobb érték a piacon, egy egyszeri $195 csatlakozási díjjal és rendkívül alacsony havi $25 költséggel. Bármikor, amikor valaki megvásárol egy iWowie Premium csomagot a weboldaladon keresztül, közvetlen ajánlói jutalékként ennek 25%-át, vagyis $50 fizetünk neked. Ezen túlmenően az Eagle Club válhat második havi jövedelemforrásoddá. Amellett, hogy megkerested az $50 közvetlen ajánlói jutalékot minden egyes prémium csomag után, melyet a honlapodon keresztül vásároltak meg, további $100 bónuszt fizetünk minden azonos naptári hónapon belül vásárolt 4 prémium csomagcsoport után. Ezt a jutalékot havonta megszerezheted, az ezért járó elismeréssel együtt, valamint nincs limit arra, hogy hányszor teljesítheted az Eagle Clubot. Tehát, ha egy adott hónapon belül 8 prémium csomagot vásároltak a honlapodon keresztül, $200 bónuszt kapsz ezért. iWowie bevételed magja a duális csapatépítési jutalékokból származik majd, mely a hálózatépítésből való pénzszerzés bizonyította a leghatékonyabb módja. iWowie üzletet szervezeti felépítése 2 csapatból tevődik össze, azaz az úgynevezett 2 lábból, egyik a jobb oldalon, másik a bal oldalon. Ez a 2 csapatmodell könnyen megérthető. Bármikor, amikor egy prémium termék kerül értékesítésre a jobb lábon is, és a bal lábon is, $25 jutalékot kapsz. A 2 csapat ezen egyezését közkeletű néven ciklusnak nevezik. Minden egyes alkalommal, amikor ilyen ciklus, azaz egyezés fordul elő a jobb és bal lábon, $25 termékértékesítési jutalékban részesülsz. Ezek az értékesítések történhetnek általad, vagy bármelyik csapattársad által, és a legjobb hír az, hogy nincs korlátozva, hogy mekkorává válhat a 2 csapatod, vagy mennyi lehet az eladások száma világszerte a nap 24 órájában, a hét bármelyik napján. A negyedik kereseti lehetőség a folyamatos havi termék előfizetési díjakból származik. Egy piacvezető termékkel féláron nem szenvedsz majd hiányt lehetséges felhasználókban, és a havi előfizetési díjak valamennyi felhasználó után további jutalékszerzés lehetőségét kínálják számodra. A passzív duális csapatjövedelem meghatározása ugyanúgy történik, mint a duális csapatértékesítési jutaléké, kivéve, hogy ezek kiszámítása jobb és baloldali csoportok havidíja alapján történik, ami $25 fizet neked minden alkalommal, amikor ciklus keletkezik havi aktív számlákból. Ez azt jelenti, hogy a jutalmad nem csak új fiókok hozatala után jár, hanem már meglévő partnerei támogatásával is. Itt az iWowie-nál a növekedés nagyon fontos, és úgy gondoljuk, hogy ennek érdekében lényeges a vezetővé válás támogatása. Ezért rangok sorát hoztuk létre, melyek karrierépítés lehetőségét kínálják számodra. Íme egy példa arra, hogy milyen típusú jövedelmet tudsz elérni csak a duális csapatépítési jutalékok által a rangokhoz szükséges ciklusok elérése alapján. Kiemelt üzlettársként akár havi $500 is kereshetsz. Mint direktor havonta 1000, míg National Sales Director havi akár $2000 is zsebre tehetsz. Ahogy az iWowie vezetői ranglétráján feljebb jutsz, jövedelemszerzési képességed is egyenes arányban növekszik ezzel. International Director esetén bevételed akár a havi $10,000 is elérheti. A Field Vice Presidentek havi $50,000, míg a Presidential Direktorok a havi lenyűgöző $500,000 bevételt is elérheti. Azon elit teljesítményvadászok számára pedig, akik havi több mint $1 millió szeretnének keresni a duális csapatbónuszokból, létrehoztuk a Global Leadership Council-i rangot.
Ezen túlmenően 5. kereseti lehetőségként az iWowee is kínál egy egyszeri pénzbeli ösztönzést a gyors kezdés segítésének érdekében. Amennyiben a kezdéstől számított 30 napon belül eléred a direktori rangot, $100 bónusz kerül kifizetésre számodra az összes többi jutalékokon és bónuszokon felül. Mindez úgy érhető el, ha egyszerűen csatlakozik hozzád a jobb és bal lábadon is egy kiemelt üzlettárs. Ez nem csak gyors nyereséget eredményez az üzleted számára, hanem segít abban is, hogy másoknak is megtaníthass, miként kell a siker útjára lépni. Egyszerű, nem? A csapatod növekedésével egyenes arányban változik a rangod és a vele járó jutalmak. A 6. iWowee pénzszerzési lehetőség a Csoport Pay Matching program. Amennyiben International Directorrá váltál, megkapod mindkét duális csapatbevételek 10%-át minden egyes általad szponzorált közvetlen üzlettársad után. Ha elérted a Field Vice Presidenti rangot, ez a szám felugrik 20%-ra, Presidential Directorként pedig 30%-ra. Ez a lenyűgöző bevétel a jutalma erőfeszítéseidnek, melyet személyesen teszel annak érdekében, hogy csapatod növekedjen. Például, ha személyesen szponzoráltál valakit, aki International Directorrá válik és heti $5000 keres, a Pay Matching bónusz által rangottól függően ennek 10, 20 vagy 30%-át kapod meg. Ez azt jelenti, hogy akár további $1500 jutsz csak azért, mert megtanítottál egy tehetséges embert a sikeres üzlet építésére. De mi nem elégszünk meg ennyivel. Ez az innovatív Pay Matching rendszer kiterjed nem csak közvetlenül személyesen szponzorált partnereidre, hanem az ő általuk szponzorált üzlettársakra is, és így tovább. Ez a bónusz a szponzorálás vonalán fizet neked minden generáció után, akik az általad szponzoráltak szponzorvonalán találhatóak. Egészen addig, amíg valaki olyanhoz ér el, aki veled azonos rangban van. Például International Directorként ezt a 10% matching bónuszt megkapod a szponzorálás vonalán minden személy duális csapat jövedelme után egészen a következő International Directorig, ahol ez a juttatás véget ér. A következő jelentős rang, azaz a Field Vice Presidentség elérése viszont lehetővé teszi, hogy további mélységeket érhess el ebben a generációs matching bónusz jutalékrendszerben. Field Vice Presidentként a matching százaléka nem csak felugrik 20%-ra, hanem ha bárki más a szponzorálás vonalán elérte az International Directory rangot, ez nem zár ki többé teljesen a további bónuszokból, hanem lehetővé válik 10%-os matching bónusz megszerzése minden duális csapat jövedelemből az említett International Director alatt is. Presidential Directorként a matching bónusz 30% a következő International Directorig, amennyiben van ilyen. Ezen az International Director túl 20%-ot kapsz a következő Field Vice Presidentig, amennyiben létezik ilyen személy, és ha igen, akkor továbbra is megkeresel 10%-ot a következő International Directorig. Mint láthatod, a jutalékszerzés lehetőségeinek korlátai megszűnnek, ahogy magasabb és magasabb rangokat érsz el. Az iWowee elismeri és különleges jutalomban részesíti azokat, akik vezetővé válnak. Ez a 7. módja annak, ahogyan pénzt kereshetsz nálunk. Különleges gépjármű finanszírozási programunk lehetővé teszi, hogy egy általad választott autót vásárolj. Miután elérted az International Directory rangot, $500 autóbónuszra leszel jogosult. A Field Vice Presidentek gépkocsi bónusza $1000 havonta. És képzeld el, hogy milyen járművet vásárolhatsz havi $3000-ból, ha Presidential Directorrá váltál. És ez még mindig nem minden. Az iWowee hihetetlen jutalomban részesíti elit vezetőit azáltal, hogy $2,5 millió értékig kifizeti otthonukat. Szóval az iWowee-val nem csak luxus gépjárművet vezethetsz, hanem luxus életmód szerint is élhetsz otthonodban, melyért az iWowee fizet. Beszéljünk egy erőteljes nyugdíjazási tervről. Ahogy előrébb lépsz az iWowee vezetői ranglétráján, folyamatosan többet tudsz majd meg arról, hogy miként kell kihasználni ezt a figyelemre méltó ajánlatot. A kezdés egyszerű, a lehetőség példátlan, az időzítés pedig tökéletes. Könnyű és egyben szórakoztató is egy olyan termék ajánlása, mely valós érték különösen akkor, amikor cégünk a lehető legmagasabb fizetési kompenzációs tervvel jutalmazza független ajánlói partnereit. Kezd el már ma élvezni az iWowee által kínált juttatásokat!